ugye jött egy gyors tüzelés, ami szerintem nagyon-nagyon közel volt, úgyhogy én ott nagyon megijedtem, én nem tudtam, hogy utána, hogy hazafussak-e. Good for the team. We know we have experiences like this together and have stuff to, you know, talk about. And yeah, and it's just a really good experience for the team. And we get to know each other even more, so that's really good. I really liked that we went out on the court and really went on the floor. You had to keep an eye on the field, and yeah, I really like it. Tényleg mindenki szó nélkül segített a másiknak, úgyhogy ez azt jelenti, hogy tényleg nagyon együtt van a csapat, és ez visszatükröződik majd a meccsen is. Nagyon vicces volt, amikor itt sátrat állítottunk, fölvettük ezeket a maszkokat, beöltöztünk, akkor még azt hiszem ilyen 28 fok volt, úgyhogy az nem volt olyan kellemes. De mindenképp le a kalappal a katonák előtt, mert tényleg amit így bemutattak, ezt megcsinálni, az nagyon nehéz lehet. Egyébként se lehet elfelejteni, örök élmény. Én egyébként javasolnám minden fiatal férfinek, néha nőknek is, hogy tapasztalják ezt meg, hogy mi az, hogy azt kell csinálni, amit mondanak, és nem gondolkodni, kérdezni. Egy nagyon-nagyon jó nap volt itt egyébként, és nagyon jó szívvel jöttek elő az emlékek. I think it's good for the atmosphere of the team that you are not just with the ball, not just handball. So here we are a little bit relaxed, we are laughing, it's a different activity. So I think it's also good this outside the field. What?
sok mindent megtanultunk, és azért hát itt fegyelem volt. De úgy érzem, hogy segített a csapatnak, illetve azért tényleg így összehozott minket, és azért így küzdöttünk is egymásért, amikor már az egyikünk már úgy fáradt, vagy valami, akkor úgy mindig mondtuk, hogy azt csináljuk, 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 úgyhogy szerintem így összehozta a csapatot. Exciting experience for me, how to see the player develop and performance in this type of situation. That is just situation in the life that if we put it inside the sport, I think also we can use in the positive way. Úgy gondolom, ahhoz képest, hogy először húztak Mundért, a lányok kiválóan teljesítettek, látszott rajtuk, hogy motiváltan álltak a feladókhoz, látszott rajtuk az átlagon felüli fizikai felkészültség, illetve a csapatvezetőkön látszott az, hogy ők ténylegesen gyakorolják a vezetői funkcióikat.